deszka, ez nem olyan deszka, hogy ezt így, ahogy van, berakom a kocsiba és viszem magammal. Azért azt mondjuk el annak, aki ezt nem tudná. De Ilyen? Ez az eszköz egy olyan eszköz, amit bárhova mobilon tudod használni, vinni magaddal. Nagyon jó kis utitás tud lenni, hogyha az ember elmegy a Balatonra, vagy bármilyen tóra, a tengerre. Egy csodálatos eszköz ebből a szempontból. Egy darab pumpa kell hozzá, mivel fel lehet fújni, jó keményre kell felfújni, ugye mindenkinek azért megvan a súlypontja, vagy a súlya, és ezáltal merev deszkát tudunk kapni, hogyha rendesen fel van fújva, és ezzel tudunk úgymond a vízen siklani. Csak evezni lehet ezen a deszkák. Nyomásértéke, amit mindenféleképpen bele kell fújni levegőt, mert különben most, ahogy néztem a fiadat, tehát hogy meg tud hajlani, vagy éppen be tud horpadni. Köszi! Haladjál oda be! Egy rendes fejes kút.